Szia, Gyuri! Én vagyok a Skobra! Itt a fasz, ne! Ne, diszkó, ne! Nem bízz vele! Kapd be! Szia, Gyuri! Ne! Verjem a szádba, faszom, 40 kilóba gyúrok! Ne! Ne! Nem bízz velem! Ne! Ne! Gyuri! Régó hozzám, nulla vagy! Gyenge! Olyan vagy, mint a fasz! Egy uborka, amit leszopol uborka, látod, leszettem a súlyt! Nem bízz velem! Cobra, nagyobb vagy Judito? Ugye, üzenj vissza! Nagyobb vagyok, mint te! Olyan vagyok, mint a Son Goku! A faszom is nagyobb, mint a szád! Van a szádban leszopott uborka! Nyálasan hagyva! Ilyen kis faszodban, Gyuri! De van Judi. Üzenj vissza! Egy kobra vagyok! Csicska vagy! Csicska vagy! Ki foglak kötni, mint a tehenet legelni, azt fogod megenni a füvet. Nem, aki faszrázó vagy. Te faszrázó vagy! Megrázott a 250, beráztam a szádba a faszomat 250-szer. Kérem szépen, hol fogja elásni Judit? Tessék meg megmutatni. A legközelebbi áram, Zomboron el... Hol fogja elásni? Zomboron... Így vagy, itt tenni? Így tenni, betemetem. Igen? Ha nagyon nem tetszik neki, betemetem az áramot, csinálok egy gödröt, Azt nem mellék legyen, azt nem mellék. Tudjon mindig lehúgyozni. és akkor tudjam mindig lehugyozni, meg a keresztet tudjam De legalább rátenni. tetszik majd neki adni egy kis virágot? Persze, legalább egy ilyen hervat rózsát adok neki. Úgyis már mindjárt herva, de fogok neki tenni hervat rózsát. Belőle a szájba faszál. Nem berem bele, csak beledugom. Beledugom. Miért tetszik magyaráz? Bármit. Bármit. Ezt üzenem, üzenjen vissza. Sajnos már nincs kifogtam az ötletekből. Csináljon kockát, majd ha ő csinál kockát, én csinálok katoszkockát, gyors kockát, rubli kockát. Én össze tudom rakni, de ő nem tudja. Végig mindig kell. Itt a fasz, amit uzson, amit bekaphat. Hagyjál hangot. Anya szomorító, mondjad neki. Üzenjen, ne! Szóljatok a szodai nőknek, jöhetnek baszni! Yeah! Ferinél! Jó a csípő! Hogy ráülnek a hegyre! Yeah! Kobra, ráülnek a hegyre! Ráülnek a hegyre! Be van tűzve, Hagyj jöjjenek, be van tőpe! Olyan vastag faszomon az üveg! Befejtesi meg, hogy Szodaiaknak zombori fasz kell! De adom! Ilyen faszomba! Befejtesi meg, hogy ne félj bele! Kobra, mutassa már meg, hogy milyen csípél van, hogy mozog már nőtt? Köszönöm! Mutassa már meg! Segbe! Húzzám rá! Jó a csípéje! Köszönöm! Jó a csípő! Adja a hangot! Köszönöm! Olyan faszod, hogy ne félj bele, befejtesi meg! Já, de jó benne! Köszönöm! Mutatok egy figurát! De csak egyet! Kobra, ez hullámos! Gyengék vagytok! Hogy az Isten meg, Jackson! Csinálják! Itt a fasz! Két tudok mutatni, köszönöm! Üzenjetek vissza! Feri voltam Mezőzomborról! Nyaljátok a faszomat! Viszlát! Itt a fasz! Ráévezek a melledre, vagy a manduládra!